Storage protokoll, és ez gyakorlatilag arról szól, hogy előbb-utóbb nem fogjuk tudni, hogy milyen új tárolóeszközök jelennek meg. Ugye voltak a szalagok, lettek a VTL-ek, diszkes tárolás, nem tudom én, a NetApp már miféle csodákat tud csinálni, hogy single instance-eljen, nem tudom, hogy egy TripAR eszköz az miféle csodákat tud csinálni. Előbb-utóbb nem lesznek annyira jók a mentő szoftvereink, hogy ezt mind-mind követni tudják, úgyhogy a Symantec ennek elébe ment, kitalált egy API-t, az a neve, hogy OST, és gyakorlatilag a backup exec szerver itt egy picit az OST protokollon keresztül beszélget azokkal a storage-okkal, amik ezt beszélik, és megkérdezi tőle, hogy na, kedves storage, te tudsz-e deduplikálni, meg tudod-e mondani, mennyi hely van benned, hogyan lehet téged megszólítani IP-n keresztül, Fiber Channel-en keresztül, tudsz-e te olyat, hogy optimalizált módon a deduplikált adatokat átreplikálod egy másik társeszközödbe, stb. Ezt az OST protokollt, ezt valahogy így kell elképzelni. És gyakorlatilag a vendor ad nekünk egy plugint, egy OST plugint, azt ide mi belerakjuk, és ezen keresztül beszélgetünk a storage-al. Ez azért egy jó gondolat, mert tényleg nem tudom, hogy mit hoz a jövő. Lehet, hogy nem tudom, hogy 3 év múlva nem is ezek az SSD diszkek lesznek a nagyon modern adattároló eszközök, hanem én nem tudom mi, valami, ami nem szalag meg nem diszk, de lehet benne adatot tárolni.